Cropex egyfajta víziója a Syngenta Kft-nek. Azon dolgozunk, hogy ugye lázba fűzzük a növényeket, tehát önmagában nem lehet egy évet és egy növényt értékelni, amikor tábla megismerésről a szó. 2030-ig azt lehet várni, hogy a portfóliónk az teljesen meg fog újulni, és zöld hatóanyagok, zöld megoldások fognak bejönni. Ezeken a bámulatosan szép hajdúböszörményi kukorica és napraforgó mintaparcellákon mutatta be a Syngenta a magyar gazdáknak a legújabb hibridjeit, legmodernebb termelési módszereit, valamint tudásbázisát. Ez volt az első Cropex rendezvény, ahol az is kiderült, hogy az óriási sikert aratott 6 tonna napraforgó kampány után új program indult. A szántóföldi genetikai potenciát igenis le tudjuk fordítani a helyi viszonyokra is, de ehhez minél több ismeretre van szükségünk, minél több szakmai tapasztalásra, és ebben segít nekünk az idén elindított Együtt fejlődünk kampányunk is, melyben egy generációkon átívelő szakmai tapasztalatcserét szeretnénk megvalósítani. Az új program elnevezése nem véletlen, ugyanis, ahogy a Syngenta együtt fejlődik a gazdálkodók adataival és tapasztalataival, olyan szoros összefüggés van a vetőmag genetikai lehetőségei, a biológiai növényvédelmi megoldások és a digitális agrotechnológiák között. Azon dolgozik az egész cég, mondhatjuk, a Cropex programon belül, hogy nagyszámú adatot gyűjtsünk össze, megpróbáljuk megtalálni a korrelációkat, melyik amik működnek és melyik nem. Ez óriási adattömeget jelent, és ezt már ember nem tudja kockás papíron meg Excel táblával ezt kiszámolni, de a mesterséges intelligencia segítségével a Cropex programon belül úgy véljük, megtaláljuk egyszer azt a tuti dolgot, amikor merjük azt mondani, hogy erre a táblára legalábbis ez a hibrid és ezzel a tőszámmal lesz a legjobb. Ezekre itt hajdúböszörményben már kézzelfogható példákat is láthattak a gazdák. A Syngenta már hosszú évek óta kísérletezik együtt a Debreceni Egyetemmel ezeken a földeken. A sekélyebb és a mélyebb talajokon is. Elsősorban a talaj nitrogén tartalmának felvételét figyelik. Az elmúlt évek kutatási eredményei alapján azt mondhatjuk, hogy a Minerva az egy igásló típusú nitrogénhasznosító hibrid, a Solandrias pedig egy igazi versenyló típusú hibrid. Mit akarnak ezek a szavak? Az igásló típusú hibridnél a kiszámíthatóság, a termésstabilitás kerül előtérbe. Ez a hibrid már alacsony nitrogén dózis mellett is egy igen magas termés szinttel párosul, illetve ad reakciót. Szemben a versenyló típusú hibrideknél, melyeknek a nitrogénhasznosító képessége a pótlólagosan kijutatott nitrogén dózisokra egyre emelkedő reakciókészséget mutat. Így gyakorlatilag azt mondhatjuk, hogy határa csillagos ég. A termelők testközelből nézhették a jövő szezon nagy reménységeit is. A legújabb hibridjeinket hál' Istennek ebbe a tőszámkísérletbe el tudtuk hozni, úgy, mint a FAO 300-as éréscsoportban az SC 3211-es kukoricánkat, az SD 3121-et, mind a kettő a FAO 300-as éréscsoport közepére, illetve második dekádjába fog érkezni. A jövő évtől már vethető kereskedelmi forgalomban lesz, illetve az ezében bevezetett 400 közepi kukoricánkat szintén itt a kedves termelők megcsodálhatják, megnézhetik, kézközelből is, ez pedig az SI Fábio nevű hibridünk. A sok új fajta mellett új talajtápanyagmérési megközelítéssel is ismerkedhettek az érdeklődők. A hazai gyakorlat az, hogy 30 cm-ig vizsgálják a talajt, mindenféle tápanyagra, ugye ez a bővített talajvizsgálat formájában, és ez a napraforgónak nem elég. A napraforgó sokkal mélyebben gyökerezik, mint az egyszikű kultúráink, mint a kukorica vagy éppen a kalászosok. Ő hozzáfér a 60 centi, 90 centi, sőt egyes országok úgy védik a 120 centin lévő tápanyagokhoz is. Tehát mi azon túl, hogy több elemet vizsgálunk, most már egyre mélyebben megyünk a talaj megismerésében, egészen addig a szintig lefelé, 90-120 cm-ig, ahol a napraforgó még eléri a tápanyagokat is. Ha eléri, akkor nekünk számolni kell azokkal a volumenekkel is, és csak azt kell kiegészítenünk, ami hiányzik ebből a mélyebb rétegekből is. Emellett azt is megtudhattuk, hogy idén a nitrogén mellett a kén és a talaj sótartalma került fókuszba. Sőt, a legújabb növényvédelmi és termésnövelő készítményeit is bemutatta a Syngenta.
Így a biológiai megoldások terén fontos újdonságot jelentő Quantiszt, amelyet stressz helyzetek megelőzésére lehet használni, valamint a következő szezontól elérhető Vixeránt. Ez is egy biológiai készítmény, amely speciális baktériumok összetevőjének köszönhetően hatékonyan segíti a nitrogén felvételét a levegőből. Ezek megfelelő alkalmazását is nagyban segíti majd az új Együtt fejlődünk programban szerzett sok termelői információ. Szükséges az, hogy ezek az adattömeg, ami bejön egy adott területről, mind a fenológiába, mind a fertőzöttségi szintbe, mind az időjárási intervallumokba, illetve időjárási kondíciókba, ezek meg tudják határozni azt, hogy mikor tudunk a legpontosabban, a legjobb hatékonysággal és a legkörnyezetkímélőbben védekezni, és a CropEx-ben gyakorlatilag a növényvédelem így kapcsolódik hozzá, ezek az adattömeggel tudjuk meghatározni a növényvédelemnek a legjobb és leghatékonyabb és legkörnyezetkímélőbb megoldását. A CropEx-en látottak és hallottak megerősítették azt, amit a Syngenta vall, miszerint a jövő mezőgazdaságának legfontosabb feladata, hogy fenntartható módon elégítse ki a növekvő élelmiszerigényeket és a kultúrnövények teljes életszakaszát.